Jai Om Vishnupad Paramahansa Parvataka Asvatara Satasisi Mother's Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories, Shri Shri Guru and Gauranga. Glories to Srila Prabhupada. Namo Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pichani Nirvisesa Sanjivari Paskyacha Desatarani Vanchakopa Tirubhascha Kripa Sindhubi Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Rama Rama, Hare Hare. I
He brought Prabhupada's slippers as promised this morning. Itt van Prabhupádnak a papucsa, hogy ígértem. And since Maharaj requested I speak this morning, Mivel Maharaj kérte, akkor ma reggel is beszélek. I have no choice. Nincs más választásom. So this morning, one of the things that I found so amazing when I was with Srila Prabhupada was how much he read his books. Az egyik dolog, amit én lenyűgözőnek találtam, amikor Srila Prabhupáddal voltam, hogy mennyit olvasta a könyveit. He was on the airplane once. As I said, always sitting at the window seat, and I'm next to him, and Sanskrit editor is there, Prajumna. And Prabhupada, sorry. Egyszer repültünk, és ahogy mondtam, Prabhupád az ablak mellett ült, én ott ültem mellettem meg a szanszkrit editorja, Prajumna. And Prabhupada was reading his Bhagavad Gita as it is. Prabhupád megolvasta a Bhagavad Gita úgy, ahogy van. Yes, that's a good book. And he looked at us and he said, what author reads his books after it's printed? Ránézett és megkérdezte, hogy ki az a szerző, aki olvassa a saját könyvét azután, hogy kiadták már. He said, no one. Senki. He said, they go on to the next book. Mennek a következő könyvre. He said, no author reads his books once it's printed. A szerzők nem olvassák a saját könyvüket, miután már kinyomtatták. But here I'm reading this Bhagavad Gita as it is. De én itt vagyok és olvasom a Bhagavad Gita úgy, ahogy van. He said, why? Miért? He said, because they're not my words. Mert ezek nem az én szavaim. Krishna's words. Krishnának a szavai. Then he just kept reading his Bhagavad Gita. És akkor olvasta tovább a Bhagavad Gitáját. Once at a class, he quoted from Bhagavad Gita as it is. Egyszer egy leckén idézett a Bhagavad Gitából. And then he looked at the devotees, he said, find the verse. És akkor ránézett a baktákra, hogy keressétek meg ezt a verset. No one had a Bhagavad Gita on them. De senkinél nem volt Bhagavad Gita. He said, no one has their Bhagavad Gita with them? És akkor kérdezte, senkinél nincs egy Bhagavad Gita. I told you yesterday, Prabhupada's schedule. Meséltem tegnap Prabhupád napi rendjéről. So many times in the afternoon I'd go in and he'd be sitting behind his desk, he'd have his glasses on and he's reading his books. Nagyon sokszor délután, amikor bementem, akkor ült az asztala mögött, rajta volt a szemüvege, és olvasta a saját könyveit. No, I was with him from Janmashtami 1972. Vele voltam 1972 Janmashtamitól kezdve. And wherever he was in the world, there was always a bookshelf behind him or on the other wall. És akárhol is volt mögötte vagy mellette egy könyvespolc. And the only books on the bookshelf were his books. És a könyvespolcon csak az ő könyvei voltak. There were no other books, just Prabhupada's books. Más könyvek nem voltak, csak Prabhupád könyvei. And month after month, wherever you went, that bookshelf was increasing in the number of books on the shelf. És hónapról hónapra, hogy utazott, akkor a könyvespolcokon egyre gyarapodtak a könyvek. So I told you after lunch, what did Prabhupada do? Meséltem, hogy mit csinált Prabhupád ebéd után. Took a nap. Lepihent. Then of course he would get up. Aztán felkelt. And I said that was his bhajan time. És az volt a bhajan ideje. So very often that meant reading his books. És nagyon gyakran ez azt jelentette, hogy olvasta a könyveit. So one afternoon the bell rang. I go in, offer obeisances. Egyik délután szólt a csengő, bementem, ajánlottam a hódolatomat. And he's sitting behind his desk and he's reading Bhagavad Gita. Ült az asztalánál és olvasta a Bhagavad Gitát. He didn't have a pen and paper. He wasn't like looking at things, looking for he was relishing his books. Nem volt nála toll meg papír, hogy hibákat keressen, hanem élvezte a könyveit. Then I just sat in front of him. Leültem elé. He looked at me. Rám nézett. He said, if you just read this one book, you can be Krishna conscious. És azt mondta, hogy ha csak ezt az egy könyvet elolvasod, akkor Krishna tudatossá tudsz válni. He said, you don't have to read hundreds of books. Nem kell 100 könyvet elolvasni.
He said, this book is so nice. If you just read this one book, you can be Krishna conscious. Ez a könyv ez annyira jó, hogyha csak ezt az egyet elolvasod, akkor Krishna tudatos leszel. He said, it's so nice. Annyira jó. Then he put his head down and continued reading. Aztán lehajtotta a fejét és olvasott tovább. Which meant I offered obeisances and left the room. Ami azt jelentette, hogy ajánlottam a hódolatomat és kimentem a szobából. So was with them a long time. So months go by, maybe 6 months. Ahogy vele voltam, több hónap eltelt, lehet, hogy eltelt 6 hónap is. It's the afternoon, he rings the bell. Délután van, szól a csengő. Go in the room, offer obeisances. Bemegyek a szobába, ajánlom a hódolatomat. He has his reading glasses on and he has nectar of devotion in front of him. Rajta van az olvasó szemüvege, és előtte az odaadás nektárja. And he looks at me. Rám néz. He said, this book is so nice. Ez a könyv ez annyira jó. He said, you don't have to read hundreds of books. Nem kell sok száz könyvet elolvasni. He said, everything is in this book to become Krishna conscious. Minden benne van ebben a könyvben ahhoz, hogy Krishna tudatossá válj. He said, if you just read this one book, csak, you can become Krishna conscious. Ha csak ezt az egy könyvet olvasod el, akkor Krishna tudatossá válhatsz. I don't say anything, I just nod my head. Nem mondtam semmit, csak bólogattam. He said, such a wonderful book. Azt mondta, hogy milyen szép könyv ez. Then he put his head down and started reading again. És lehajtotta a fejét, és olvasott tovább. Offered obeisances and went back to my room. Szóval ajánlottam a hódolatomat, és visszamentem a szobába. I think he was telling me, go back to your room and read my books. És ezzel ő igazából azt mondta, hogy menj vissza a szobádba, és olvasd a könyveimet. So another year goes by. Eltelt egy év. It's the afternoon. Délután van. He rings the bell. Szól a csengő. I go in, offer obeisances, got his reading glasses on. Bemegyek, ajánlom a hódolatomat, Prabhupádon rajta van az olvasó szemüvege. What's he reading? Mit olvas? Guess. Találjátok ki. What's the first book I read? Mi volt az első, amit én olvastam? Krishna book. Krishna könyv. He's reading his Krishna book. Olvassa a Krishna könyvet. He looked at me. Rám néz. He said, this book is so nice. Ez a könyv ez annyira jó. He said, you don't have to read so many books, not hundreds of books. Nem kell sok könyvet, nem kell sok száz könyvet elolvasni. He said, if you just read this one book, he said, you can be Krishna conscious. Ha csak ezt az egy könyvet elolvasod, akkor Krishna tudatos leszel. He said, it's so nice. Everything is in this book. Annyira jó minden ebben a könyvben. But he kept looking at me. De így továbbra is engem nézett. He said, you don't even have to read the whole book. Nem is kell az egész könyvet elolvasnod. He said, just one chapter in this book. If you read it, you can become Krishna conscious. Csak egy fejezet, hogyha egy fejezetet elolvasol belőle, akkor Krishna tudatos leszel. But he kept looking. De még mindig engem nézett. He said, you don't even have to read the whole chapter. Nem is kell egy egész fejezetet elolvasni. One page, he said, if you read one page in this book, you can be Krishna conscious. Elég egy oldal, ha csak egy oldalt elolvasol ebből a könyvből, Krishna tudatos leszel. And he kept looking at me. És még mindig engem nézett. He said, you don't even have to read the whole page. Nem is kell egy teljes oldalt elolvasni. He went, one line. If you read one line in this book, you can become Krishna conscious. Elég, ha egy sort elolvasol, az elég ahhoz, hogy Krishna tudatos legyél. And he kept looking at me. És még mindig nézett. He said, you don't even have to read the whole line. Még nem is kell egy egész sort elolvasni. He said one word. He went like that. One word. If you read one word in this book, you can be Krishna conscious. Elég egy szó, hogyha csak egy szót elolvasol ebből a könyvből, akkor Krishna tudatos leszel. He said, because Krishna is in every word. Mert Krishna benne van minden szóban. And he put his head down and started reading again. És lehajtotta a fejét, és olvasott tovább. And finally I offered obeisances and went back to my room. És akkor végül ajánlottam a hódolatomat, és visszamentem a szobámba. Imagine all these books he gave us. Just open a book and read. Képzeljétek el, mennyi könyvet adott nekünk meg csak ki kell nyitni és olvasni.
Whenever you have any problems, you sit down, you open one of his books and you read. You just open it up and you read and you'll find the answer to all your problems. Ha van valami problémád, akkor csak ülj le és olvas, csak nyisd ki egy könyvet, és meg fogod találni a megoldást az összes problémádra. Everyone knows that, right? You open it up and you say, right where I needed to open it, you say. Ezt mindenki tudja, csak felütöd a könyvet, és pont ott nyílik ki, ahol megválaszolja azt, amit akarsz. I told you when we traveled with Prabhupada, sometimes it was difficult. So many flights, so many time changes. We struggled as young disciples. Mondtam nektek, hogy ahogy utaztunk Srila Prabhupáddal, az sokszor nehéz volt. Különböző repülők, különböző időzónák, és nekünk fiatal tanítványoknak is az nehéz volt. We were in Perth, Australia. I told you 50 years ago this year, Prabhupada was in Perth, Australia. Voltunk Ausztráliában 50 évvel ezelőtt. And after being in India for some time, when you go to a place like Australia, they have lots and lots of nice milk products. És azután, hogy Indiában vagy hosszú ideig, hogyha elmész egy olyan helyre, mint Ausztrália, ott nagyon jó tejtermékeik vannak. And we like milk products. És mi szeretjük a tejtermékeket. Sour cream, clotted cream, cheeses, rich milk. Australia had very nice milk products. Tejföl, sajt, sűrített tej, Ausztráliában nagyon jó tejtermékek vannak. So there with Srila Prabhupada was his secretary, Paramahamsa, myself, two other devotees, young brahmacharis, Australian. Ott volt Srila Prabhupáddal a titkára, Paramahamsa, én meg még két ausztrál brahmachari fiatal bakták. And I was cooking lunch for Prabhupada every day. És én főztem ebédet Srila Prabhupádnak minden nap. So I'd make some nice, rich preparations, sour cream, fry things in ghee. We had nice ghee. És gazdag, nagyon gazdag ebédet készítettem neki, tejföllel, meg ghee-ben sütött dolgokkal. The place we were staying in, this one cottage, it was a 3-bedroom cottage. És egy ilyen apartmanban laktunk, ami 3 hálószobás volt. And Prabhupada had a small sitting room. One of the other rooms was his bedroom and one was our bedroom. Az egyik szobát Prabhupád használta hálószobaként, a másikat nappaliként, a harmadik szobában meg mi aludtunk. So after lunch, after eating lots of prasadam, we were all sleeping in our room. Ebéd után, miután jó sok prasadamot ettünk, mindannyian ott aludtunk a szobában. Prabhupada could hear the quiet. Prabhupád hallotta a csöndet. He rang the bell. Csengetett. I was sleeping. De aludtam. I told you, you hear the bell in your sleep. You don't know what's going on. De mondtam, hogy még álmomban is hallottam a csengőt. So finally I opened my eyes a little bit. Végül kinyitottam a szememet egy kicsit. And I had to run into the room. És be kellett futni a szobájába. Told you I would exercise my eyes. Mondtam, hogy így mozgattam a szememet. So I didn't look so sleepy in front of him. Hogy ne nézzek ki annyira álmosnak előtte. But he already knew. De már tudta. You're offering obeisances and he's already chastising you. Felajánlottam a hódolatomat, és már szidott. It was a standard line. És ez a szokásos mondat volt. I've been ringing this bell for hours. Órák óta csöngetek. Maybe it was 30 seconds or so, but it was hours. Lehetett vagy 30 másodperc, órák óta. Who knows? It probably got louder and louder as he was ringing. Ki tudja, biztos egyre hangosabban csengetett. He wasn't shy about ringing the bell. Nem volt zavarban, hogyha csengetnie kellett. I'm offering obeisances. Ajánlom a hódolatomat. I told you, he doesn't wait to look at your face. Mondtam, hogy nem várta meg, míg belenéz az arcodba. I've been ringing the bell for hours. Órák óta csöngetek. Everyone's sleeping like dead men. Mindenki úgy alszik, mint a meghalt volna. His descriptive, what do you call this? Descriptive adjectives, they were very wonderful, Prabhupada's adjectives, like dead men. Nagyon szépen leírta a helyzetet, mint a halottak.
He said, all the karmis are working very hard. He's looking at me. All the karmis, he said, they're working hard. A karmik nagyon keményen dolgoznak, és így nézett engem, miközben mondta ezt, hogy a karmik nagyon keményen dolgoznak. For their sex life. A nem életükért. Not the devotees. De a bakták azok nem. Sleeping very comfortably. Kényelmesen alszanak. Call them. Hívd be őket. He knew everyone was sleeping. He said, call them. Tudta, hogy mindenki alszik. Hívd be őket. So of course first they're all sleeping. Everyone's sleeping. I wake up, Paramahamsa Prabhupada wants to see you. He's really mad. Először fölébredtettem Paramahamsát, és mondtam neki, hogy Prabhupád látni akar, és nagyon mérges. I wasn't happy this time because he's also mad at me. I was part of it. Ezúttal nem örültem ennek, mert én is benne voltam az egészben. And then I went to the two young brahmacharis, just initiated a week or so ago, a few days ago. És oda mentem a két brahmacharihoz, akik egy héttel vagy pár nappal korábban kaptak avatást. I said, Prabhupada wants to see you. Prabhupád látni akar benneteket. So they didn't know it was about to happen. They were happy Prabhupada wanted to see them. Nem tudták, hogy miért, és akkor így nagyon boldogok voltak, hogy Prabhupád látni akarja őket. You have gifts? So we all go back into Prabhupada's room, offer obeisances. Mindannyian visszamentünk Prabhupád szobájába, felajánlottuk a hódolatunkat. And again, he said, I've been ringing this bell, you're all sleeping like dead men. Now he says the same thing to all four of us. És akkor újra elismételte, órák óta csöngetek, ti meg mindannyian alszotok, akkor mint a halottak, és akkor már mind a négyünkről szólt. And he says to them what he said to me. The karmis, they're all working very hard for their sex life. És ugyanazt mondta nekik, mint nekem. A karmik keményen dolgoznak a nem életükért. But all the devotees eating and sleeping very nicely, he said. A bakták meg csak esznek és kényelmesen alszanak. Then he looked at us. Everybody's like. És akkor ránk nézett, mindenki ilyen arcot vágott. He said, go on, go back to your room and sleep. Csak folytassátok, menjetek vissza a szobátokba és aludjatok. We all offered obeisances. Ajánlottuk a hódolatunkat. We go back to the room. Visszamentünk a szobába. You could take a picture of everybody. Hare Krishna. Hare Krishna. De aztán ezt csináltuk. We'll never sleep again, we're thinking. Soha többet nem alszunk. Never ever going to sleep again. Az életünkben nem alszunk többet. And then the bell rings again. És akkor újra szól a csengő. I'm always the lucky one, gets to go inside the room. Én vagyok a szerencsés, akinek be kell menni. You don't know what's going to happen when you go in the room. Nem tudod, mi történik, ha bemész. You go in the room, I offer obeisances. Bemegyek a szobába, ajánlom a hódolatomat. I sit up. Felkelek. He said, call them. Hívd be őket. I go back out, go into the room. Everybody's chanting like japa time in the morning. Everyone's chanting feverishly. Kimegyek, bemegyek a szobába, mindenki japázik, mint a japa időben szokták, nagyon keményen odafigyelve. I said, Prabhupada wants to see you. És mondom, hogy Prabhupád akar benneteket látni. Now they're not so eager to go into Prabhupada's room. Most nem annyira boldogok, mint az előbb, hogy bemehetnek Prabhupád szobájába. We all go back in together and sit down. Just a little room. Visszamegyünk együtt, leülünk, és ez csak egy pici szoba. Just a little bedroom. Egy pici hálószoba. And we're all sitting down. Mindannyian ott ülünk. And one of the brahmacharis, Australian brahmacharis, right behind him there's a bookshelf. És az egyik ausztrál brahmachari mögött ott van egy könyves polc. Prabhupada looks at him. Prabhupád rájuk néz. He said, get a book and read. Fogjatok egy könyvet és olvassatok. The brahmachari is like shaking. A brahmachari Which book, Prabhupada? Melyik könyvet, Prabhupád? Any book. Bármelyiket. So he gets one book. És akkor levesz egy könyvet. Prabhupada looks, he said, go and read. Prabhupád ránéz és mondja, hogy gyerünk, olvass.
Where Srila Prabhupada? Honnan Srila Prabhupada? Anywhere. Bárhonnan. That was Prabhupada's books. Prabhupada könyvei voltak. Any book. You pick up a book and read Prabhupada's books. Bármelyik könyvet felveszed, hogyha Prabhupada írta, csak lehet olvasni. It will save you. Meg fog menteni. It will save everyone. Mindenkit meg fog menteni. That's why he pushed book distribution so much. Ezért nyomta annyira a könyvosztást. I remember when the 5th canto came out. Emlékszek, amikor kijött az 5. ének. Whenever one of the books would come out, they would print, I don't know, 50,000, 100,000 books. Bármikor, amikor kijött egy új könyv, akkor kinyomtattak belőle 50 000, 100 000 példányt. So the book distributors, big book distributors, they would think, well, maybe this is not a good book to distribute. One all about the hellish planets. És a könyvosztó bakták meg gondolták, hogy hát lehet nem ez a legjobb könyv osztani, ott vannak benne a pokolbolygók. So finally a question would get to Prabhupada, is it okay to sell this book? Is it okay to sell this Bhagavatam canto? Is this okay? És akkor így előbb-utóbb eljutottak a kérdések Srila Prabhupádhoz, hogy rendben van-e, hogy ezt osztjuk, ezt a könyvet, hogy ezt az éneket osztjuk. What did he say? Mit mondott? Any book, just sell a book, give them a book, put a book in their hands, he said. Bármelyik könyvet is csak osszátok, csak tegyétek a kezébe, ezt mondta. Said if they just touch it, it will make advancement. Ha csak megérintik, akkor is fognak fejlődni. Prabhupada's books. Prabhupád könyvei. Very special. Nagyon különlegesek. So then from Australia, we went to Fiji. Ausztráliából elmentünk Fidzsire. Then it was just Paramahamsa and myself. És akkor csak Paramahamsa meg én voltunk vele. Again, traveling was not so easy. 5-10 hours in a plane, 3-4-5 hours time zone changes. És ez nem volt egyszerű utazni, 8-10 óra repülőn, 3-4 órányi időeltolódás. For Prabhupada it didn't seem to affect them, but us we were affected. Prabhupádon nem látszott, hogy bármilyen hatás is lenne rajta, de rajtunk látszott. So we're there, we have breakfast, nice big breakfast, Paramahamsa and I. Odaértünk, akkor megreggeliztünk egy szép, jó nagy reggelit, Paramahamsa meg én. And what happened after breakfast? Mi történt reggeli után? We laid down and went to sleep. Lefeküdtünk aludni. And I hear the bell ring. Hallom, hogy szól a csengő. This was only like 1 or 2 weeks after the last time. Ez csak 1-2 héttel az utolsó alkalom után volt. I go in Prabhupada's room. Bemegyek a szobájába. Same thing. Ugyanez. Offering obeisances. I've been ringing the bell for hours. Ajánlom a hódolatomat, órák óta csöngetek. Sleeping. Why are you sleeping? Alszol, miért alszol? Couldn't say anything. If you say anything, then it's going to really come down on your head. Nem lehetett semmit mondani. Ha mondtál valamit, akkor aztán tényleg megkaptad a magadét. I told you yesterday, I learned that before I was his servant, when his servant gave an excuse. Never give an excuse. Mondtam nektek, hogy ezt még azelőtt megtanultam, hogy a szolgája lettem volna, amikor láttam, hogy a szolgája mondott valami kifogást, és sosem mond semmilyen kifogást. Couldn't just say I'm tired. Nem lehet ilyet mondani, hogy fáradt vagyok. I just looked at him. Why are you sleeping? I just look. Akkor kérdezte, hogy miért alszol, akkor csak így néztem rá. Where's Paramahamsa? Hol van Paramahamsa? And you couldn't lie to him because he already knew anyway. Hazudni se lehet, mert úgyis már eleve tud mindent. So he's resting. Pihen. Call him. Hívd ide. I told you, usually I'd be happy. Mondtam, általában boldog az ember ilyenkor. When he chastised someone else, it was happiness. Amikor valaki más szíd, ez boldogság neked. But not all the time. De nem mindig. I had to wake him up. Paramahamsa Prabhupada wants to see you. Fel kellett kelteni, Paramahamsa Prabhupada akar téged látni.
He's really mad. Nagyon mérges. And then we go in together. Bementünk együtt. Offer obeisances. Ajánlottuk a hódolatunkat. Prabhupada looks at him. Prabhupada ránk néz. Why are you sleeping? Miért alszotok? I looked at Paramahamsa. Ránéztem Paramahamsára. He looked at Prabhupada and he said, Prabhupada, I have jet lag. És akkor ő meg ránézett Prabhupádra, és azt mondta, hogy Prabhupada, jetlagem van. I knew right away that was not a good answer. Egyből tudtam, hogy ez nem egy jó válasz. Prabhupada looked at him, jet lag. Prabhupada ránézett, jet He said, I'm not sleeping. Én se alszok. He would compare himself to us. Saját magát hasonlította Like he was just one of the devotees in the temple. Mint hogyha ő is csak egy bakta lenne a templomból. And you're a sannyasi. És te egy szanyászi vagy. He said, your business, eat less, sleep less. A te dolgod, hogy kevesebbet egyél, kevesebbet aludjál. Then he would just look at you. Go, he said, just go back to your room. És akkor csak így ránk nézett, hogy menjetek vissza a szobátokba. Sleeping. We got chastised more for sleeping than anything else. Az alvás egy olyan dolog volt, ami miatt több szívást kaptunk, mint bármi más miatt. Maya. Mája. Sleeping is Maya. Aludni az mája. Too much sleep, not good. Túl sokat aludni az nem jó. But there were other things. De voltak más dolgok is. When we were in Juhu, Juhun voltunk. Juhu's right by the ocean, right by the sea. A Juhu ott van az óceán, a tengernek a partján. So at that time, I told you, Paramahamsa and I, we were very close. És mondtam, hogy akkor Paramahamsa meg én nagyon jóban voltunk. And then there was the Sanskrit editor. Ő volt a szanszkrit editor. So in Juhu, I didn't have to cook for Prabhupada. Juhun nekem nem kellett főznöm Prabhupádnak. Palika would cook, she would bring in his lunch. Pálika főzött, ő hozta be az ebédet. So after massage, I had like an hour of free time. Masszázs után volt egy teljes óra szabadidőm. That was a lot for me. Az nekem sok időnek számított. And we were all Americans. És mi mindannyian amerikaiak voltunk. And there was an ocean across the street from the temple. És volt egy óceán a templomtól nem messze. And it's 1 o'clock in the afternoon. Délután 1 órakor. And it's hot. És meleg van. So after massage, we all would go take a quick walk to the beach. És akkor masszázs után, akkor közösen lementünk egy gyors sétára a strandra. No sane persons at the beach that time of the day because it's so hot. Normális emberek nincsenek olyankor a parton, mert annyira melegen süt a nap. But for us, it was just something different than what our lives were. De nekünk ez csak valami más volt, mint amiről szólt az életünk. So we'd go there in our gumshoes and we'd go into the water. The water didn't look great, but it was the ocean. Akkor lementünk, felvettük a gamsánkat, bementünk a vízbe, hát a víz nem nézett ki annyira jól, de hát még mindig ez volt az óceán. And we started doing that every day during Prabhupada's lunch. És akkor elkezdtük ezt minden nap csinálni Prabhupada ebédje alatt. So after a few days, Sanskrit editor says, I don't have time for this. He said, Prabhupada's translating so much, I have so much service to do. És akkor a szanszkrit editor azt mondta, hogy hát erre most már nincsen időm, mert Prabhupada olyan sokat fordít, hogy nem tudok eljönni. So then Paramahamsa Swami and I, we kept going for a few more days. És akkor egy pár napig még Paramahamsa Swamival akkor együtt mentünk. Then he said, I'm falling behind. I have to type so many letters every day. He said, I don't have time for this. És akkor utána ő is mondta, hogy annyi dolgom van, olyan sok levelet kell begépelnem, hogy nincs erre időm. I was the one pushing it because for me, go outside of the room was very nice. Én voltam, aki nyomta az egészet, mert nekem kimenni a szobából, az nagyon jó dolog volt. And I was determined. És eltökélt voltam. So I kept going by myself. Akkor egyedül mentem. Sit at the beach, go in the water. Leültem a parton, bementem a vízbe. So then after a few days I come back one day. Aztán pár nappal később egyik nap visszajöttem. And I'm greeted by Paramahamsa Swami. És Paramahamsa Swami várt.
Prabhupada wants to see you when he's really mad. Prabhupada látni akar, és nagyon mérges. He knows you're going to the beach by yourself. Tudja, hogy kijársz a strandra egyedül. My God, no. Istenem. So of course I go right into his room. És akkor bementem el szobájába. And again, I'm beside him on his asana, not in front of him, beside him. És nem előtte, hanem közvetlenül mellette. So there's no desk separating us, very intimate. The beside him was more intimate. Nem volt asztal közöttünk, ez bensőségesebb volt, hogy ott voltam közvetlenül mellette. And I told you, when you talk to Prabhupada, you have to choose your words very carefully. És mondtam, hogy ha beszéltél Prabhupáddal, akkor nagyon figyelmesen kellett kiválasztani minden egyes szót. And I was a pretty good diplomat. És egy nagyon jó diplomata voltam. So I didn't spill the beans, we say. You know that. I didn't expose myself to what was going on. Szóval nem fedtem fel, hogy igazából mi történik. I was careful. Óvatos voltam. So I go in, Prabhupada's looking at me. He didn't ring his bell, I just went in. Bementem, Prabhupád nézett, ő nem csengetett. I said, Prabhupada, you wanted to see me? És akkor mondtam, Prabhupád, akartál látni? He said, no. És mondta, hogy nem. I said, Paramahamsa said you wanted to see me. I'm, inching my way. Paramahamsa azt mondta, hogy látni akarsz, itt építettem föl a beszélgetést. He said, no. Meg azt mondta, hogy nem. I said, he said, so now I have to come out with it. I said, Paramahamsa said you were upset that I was going to the beach. És akkor hát elő kellett rukkolni vele. Hát Paramahamsa azt mondta, hogy mérges vagy, amiért lementem a partra. He said, no. Azt mondta, nem. I said, we were all going together. I said, then they had service, so I was going by myself. Együtt mentünk először, de a többieknek szolgálata volt, és akkor végül egyedül mentem. I said, to swim. Hogy ússzak. He said, swimming is a Vaishnava activity. Az úszás az egy Vaishnava cselekedet. I said, so it's okay? És akkor mondtam, hogy akkor ez így rendben van? He said, yes, it's okay. Mondta, hogy igen, rendben van. I never went again. Soha többet nem mentem. I didn't believe him. Nem hittem neki. Everything he says you have to believe, but I didn't believe him. He didn't want me to go by myself, so I didn't go anymore. Bármit is mondott, el kell hinnetek, de én ezt nem hittem el, hogy elmehetek egyedül. But he was very sweet. De nagyon kedves So I said, to be with him was the most wonderful thing. Vele lenni a legcsodálatosabb dolog volt nekem. Your whole life. Az egész életem. Whatever happens, nothing could ever be better than just being in his presence. Bármi is történhetett volna, nem lehetett volna jobb, mint hogy ott lehettem a társaságában. All right. So we'll stop a little early here today. We have to get ready to go. Maharaj is going to say goodbye to us in a couple hours. And any questions? Ma kicsit hamarabb be kell fejeznünk, mert még össze kell csomagolnunk, Maharaj el akar búcsúzni. Van valami kérdés? Hare Krishna. Azt szeretném kérdezni, hogy mondtam, hogy Srila Prabhupada végével és csodálatos zöldségeket a masszázs alatt főztem meg, illetve hogy Prabhupada minden alkalommal evett teljes édességeket is. Az édességet mikor tudják elkészíteni? You mentioned that Srila Prabhupada took for lunch dal, rice and sabji and milk sweets. When did you have time to make the sweets? That's a good question. Ez egy jó kérdés. Hopefully in some of the temples there would be the maha sweets from the deities. Abban reménykedtem, hogy ha a templomban vagyunk, akkor vannak maha édességek a murtiktól. I would make sandesh. Én csináltam szandest. Prabhupada said, if you make sandesh properly, he said it will last for 7 days without refrigeration. Prabhupada azt mondta, hogy ha egy szandest jól készítesz el, akkor 7 napig el lehet tárolni hűtés nélkül. It's very dry. Sandesh should be dry. A szandesnak száraznak kell lennie. Sandesh here is very, very nice. Az itteni szandesek nagyon jók.
but could be a little drier De lehetnek kicsit szárazabbak. for traveling purposes. Utazási Drier célra. is good. Yeah. And yeah, otherwise we can get sweets from Rajbog. Általában az édességet a rásbógából kaptuk. And like I said, and depending on the temple you were in, I didn't have to make his breakfast at all, so that would be getting done in the deity's kitchen. Hogyha a templomban voltunk, akkor reggelit se kellett csinálni, mert akkor azt a murti konyhába megcsinálták. And in those days, deity kitchen was the kitchen. És abban az időben a murti konyha az a konyha volt. Now many temples you have a deity kitchen and devotee kitchen. There's no devotee kitchen. All the kitchens for the deities. Most sok helyen van a murti konyha és bakta konyha, de azokban az időkben a murti konyha volt a bakta konyha. You have to be careful not to have a double standard in kitchens. Hogy azért, hogy óvatosak legyünk, hogy ne legyen két standard a konyhákra. Yeah. For the deities, everything first class, and then you see the devotee kitchen and not so first class. Everything we offer to the deities. Hogy a murtiknak minden első osztályú, a baktáknak meg nem annyira első osztályú, de mindent a murtiknak ajánlottunk. I told you back in the 70s, temples in the West they didn't have money. A 70-es években ezt mondtam nektek, a templomoknak nem volt pénze. But we had ghee. De volt gink. Everything cooked in ghee. Mindent gin főztünk. Now the temples, some of the temples, lots of money. Most van sok templom, ahol nagyon sok pénz van. But no ghee. De nincs ghee. Yeah. That was the standard. De az volt a standard. Tamal Krishna Maharaj, he asked Prabhupada once in Calcutta. Tamal Krishna Maharaj egyszer kérdezte Prabhupádot Kalkuttában. Those Bengalis, they like their mustard oil. A bengálik szeretik a mustárolajat. And it's very strong, hard to digest. Ami nagyon erős, nehéz megemészteni. And he asked Prabhupada. Megkérdezte Srila Prabhupádot. He said, Prabhupada, you say ghee is for the inside of the body and oil for the outside of the body. Prabhupád azt mondta, hogy a ghee a testen belülre való, az olaj meg a testen kívülre. Prabhupada said, yes, that's correct. Prabhupád mondta, hogy igen, ez így van. He said, but here they cook everything in mustard oil. De itt mindent mustárolajban főznek. Prabhupada said, oh, it's very tasty. Prabhupád azt mondta, ó, az nagyon finom. Any other questions? Más kérdés? Mataji. Krishna, thank you so much for your very nice lectures. I was wondering, yesterday you explained the recipe, like, which you cooked for Prabhupada 10 times in the sisakji. And Yes. can you share which kind of spices you used there? Yes. Tegnap elmesélted ezt a receptet, amit Prabhupád tanított neked, és hogy 10 napon keresztül kellett főzni, hogy elmondanád, hogy milyen fűszereket kellett használni? My spice regime was not very extensive. A fűszerkészletem nem volt túlságosan bőséges. Because basically whatever he showed me in the beginning, in those days, they're the spices I used every day. Mert amit legelőször megmutatott nekem, amik fűszerek akkor voltak, én azokat a fűszereket használtam utána is. So it always included cumin and coriander and hing and turmeric was always there. Római kömény, koriander, assza és kurkuma az mindig volt. You know, you see those little spice containers you would get with the little things. So they were there in the temple, so I'd use them. And little crushed red chili. Látod ezeket a fűszertartókat, amit a templomokban is használnak, szóval ezeket egy pici összetört chili. Sometimes use mustard seeds. Néha mustármag. So that was it. So that would be, you would make the chants and then pour it into bring it to a boil, then you pour it into that. Szóval ennyi volt, megcsináltad a csonszot, és amikor az forrt, akkor beleöntötted a csonszot. But yes, he liked the deep fried paneer. Szerette az olajban kisütött, vagy a ghee-ben kisütött panírt. And it's very tasty. We've made it in a few places traveling. We made it in Los Angeles at a festival. És nagyon ízletes, ezt egy pár helyen utazás közben megcsináltuk, például Los Angelesben. In South Africa. Dél-Afrikában. We did it in South Africa.
Next time when we come here, we'll make up a big pot for Radha Sundar. Legközelebb, ha jövünk, majd főzünk egy nagy edényel Radha Sundarnak. Hare Krishna Mata. Thank you very much for observing us in this topic of Vraja Prabhupada. You mentioned one previous lecture that, and it's a very nice story about this, to never give up your service. For me appeared the question, if we never give up our service, how we will give it to the next generation? This is not a Is it not a dangerous mood to always keep the service? Hogy említetted azt a korábbi leckéken, hogy soha nem szabad feladni a szolgálatunkat, de hogy ennek megvan az a veszélye, hogy akkor nem akarjuk átadni a fiatalabb generációknak. You mentioned that we should never give up our services, but how does it connect it when we have to pass on our services for the younger generation? Yeah, that's just part of life. Ez az élet része. And there can be so many circumstances that happen, you know, within our ISKCON society. És sok körülmény van, ami megtörténhet az ISKCON világában. But the idea is we should be attached to our service. We should enjoy doing our service. It's not a burden. De az elképzelés az, hogy nekünk szeretnünk kell a szolgálatunkat, élvezni azt, és nem ragaszkodni hozzá, és nem úgy megélni, mint egy terhet. One of the things when devotees ask me what should I do at certain stage of life, néha kérdezik tőlem a bakták, hogy milyen szolgálatot végezzenek az életük különböző szakaszaiban. I always say, just look at Srila Prabhupada's life. Mindig azt mondom, csak nézzétek meg Srila Prabhupada életét. Always changes were going on, but his meditation was always fulfilling the orders of his spiritual master. Folyamatos változásokon ment keresztül, de a meditációja az állandóan az volt, hogy hogyan tegye elégedetté a lelki tanítómesterét. So he told us as a child how he worshipped the deities. His father showed him everything. Mondta, hogy mint egy gyerek, hogyan imádta a murtikat, hogy az apukája hogyan mutatta meg neki, hogy kell csinálni. Even when he got married. Még amikor megházasodott, akkor is. Prabhupada wanted another different girl, he said. Prabhupada mondta, hogy ő egy másik lányt választott volna. Then his father said, no, you married this girl. És az apukája megmondta, hogy nem, ezt a lányt fogod elvenni. And he listened to his father. És hallgatott az apjára. Then of course as a grahasta, he was doing different things, developed big business. He said he could have been so wealthy. És aztán grihasztaként építette az üzletét, ami egy nagy üzlet lett, és mondta, hogy nagyon gazdag is lehetett volna. But then he said, everything got taken away. De aztán mondta, hogy mindent el lesz véve. Then we see a sannyasi was perfect sannyasi. És aztán sannyasiként láthatjuk, hogy egy tökéletes sannyasi volt. But in the beginning he was even marrying his students, his disciples. A sannyasi wouldn't do that. Kezdetben ő házasította ki a tanítványait, egy sannyasi nem csinál ilyet. But there was no one else to do it. De nem volt senki más, aki megcsinálja. And when there was, then he stopped all that business. Didn't do it anymore. És amikor már volt, akkor abba hagyta, ezt nem csinálta többet. I always say to devotees, your service is right in front of you. You don't have to try to figure out, I have nothing I can do. There's always service in front of you. Mindig mondom a baktáknak, hogy a szolgálat ott van előttetek, nem kell keresgélni, hogy mit csinálj, mert mindig ott van előtted. And devotee takes responsibility in any way possible. If he sees something needs to be done, he's prepared to do it. És a bakta mindenben meglátja a lehetőséget, ha van valami, amit meg kell csinálni, akkor ő készen áll arra, hogy megcsinálja. But if changes occur, sometimes even we may not want it, but we're forced to. Sometimes it can seem like we're forced to change. De vannak változások, és néha ezek olyanok, amiket mi nem is akarunk, de rá vagyunk kényszerítve. Then we should try to understand it. It's also Krishna's arrangement and see what's ahead. Akkor meg kell értenünk, hogy ez is Krishna elrendezése, és mi az, ami ránk vár. Is that okay? Thank you.
Thank you for your wonderful lecture. Thank I would like to ask that when we can feel that Srila Prabhupada is pleased with us, what's their mark of that? We can be sure about it. Mikor érezhetjük, mikor lehetünk biztosak abban, hogy Srila Prabhupada elégedett velünk? Mi ennek a jele? When we can feel that Srila Prabhupada is pleased with us, what are the signs? How can we be sure? How could you feel that Srila Prabhupada is happy? How is that, Vishaka? How do we know when Prabhupada's pleased with us? He gives you more service. Több szolgálatot kapsz tőle. We can see one thing we know, especially through book distribution, we found out that we're not attached to results when we do service. Az egyik dolog a szolgálattal kapcsolatban, és ezt főleg a könyvosztáskor tudjuk megtapasztalni, hogy nem ragaszkodhatunk az eredményhez. And that can be one of the most difficult things in doing service. Ez az egyik legnehezebb dolog, amikor szolgálatot csinálunk. Just like Vishaka Saki Devi there. No matter what she does, there's always more to do in trying to serve the deities. Mint itt van Visáka Szaki Mataji, és bármennyit is csinál a murtiknál, mindig van még mit csinálni. As I mentioned the other day, Prabhupada said, Krishna, Radha-shama Sundar, they don't need your chapatis. Ahogy mondtam, Prabhupada mondta ezt, hogy Krishna, Radha-shama Sundar, nekik nem kellenek a csapátik. They're not hungry, Nem éhesek, but they want your bhakti, your love. de akarják a baktidat, akarják a szeretetedet. Then they're happy. És akkor boldogok. Then spiritual master is happy when he sees you're developing your love of Krishna. És akkor a lelki tanítómester is boldog, amikor látja, hogy fejleszted a szeretetedet Krishna felé. I told you in Krishna Balaram Mandir, Prabhupada called me into the room. Mondtam ezt, hogy a Krishna Balaram templomban Prabhupada behívott a szobájába. And he said, first class servant knows what to do without being asked. És azt mondta, hogy az első osztályú szolga tudja, hogy mit kell csinálni, anélkül, hogy kérnék. And he said, second class servant, you ask him and he does it. A másodosztályú szolga, hogyha megkéred, akkor megcsinálja. Imagine, you're already second, if he has to ask you to do something, you're second class. Szóval, hogyha kérdezned kell valamit, az már eleve azt jelenti, hogy másodosztályú vagy. And third class servant, we know what he does. És a harmadosztályúról tudjátok, hogy mit csinál. He says he doesn't do it, or he does it begrudgingly. Nem csinálja meg, vagy ilyen nem, tehát szeszélyesen, nem szépen csinálja meg. So that we don't want to do. Azt nem When we akarjuk. do our service. We want to be happy Krishna has given us service. Mi boldogok akarunk lenni, hogy Krishna szolgálatot ad nekünk. Like she said, you know, he's happy when you're being offered more service. Ahogy ő is mondta, hogy onnan lehet tudni, hogy boldog, hogy még több szolgálatot kapsz. Does that make sense? Ez így érthető? Okay. When Prabhupada called you from Mangala Arati, did finally told you what he wanted? When he said I shouldn't go to Mangalartik, Yeah. sit in his room. That was my service, to sit in the room all But I day. mean, there was any other thing in his head? Did he want me Like to a do? particular reason why he called you? No. Vagy amikor Prabhupada kihívta a Mangala Aratiról, hogy végül megmondta, hogy eredetileg mit akart? Nem volt más. He didn't need anything. Nem kellett neki semmi. He needed to tell me what my service was. Annyi kellett neki, hogy megmondja nekem, hogy mi a szolgálatom. When he called us when we were sleeping, he didn't need anything. Amikor hívott bennünket, mert aludtunk, nem kellett neki semmi. He just told us not to sleep. Csak az, hogy megmondja nekünk, hogy ne aludjunk. So many times when he called you, it was just to let you know you're not doing what you should be doing. Néha csak azért hívott, hogy megmondja, hogy nem csinálod azt, amit csinálnod kéne. Imagine how he was on top of everything we did. Képzeljétek el, hogy mindenről tudatos volt, bármit is csináltunk. Knew what was going on all the time. Mindig tudta, hogy mi zajlik körülötte. That's why I said, I've been saying, I said to Naranjan Swami, and I said, Prabhupada, I said, I really feel most of the time he was just looking at us and laughing inside.
Mondtam ezt, és mondtam Niranjan Maharajnak is, hogy nekem mindig az volt a benyomásom, hogy amikor Srila Prabhupada nézett bennünket, akkor belülről mindig csak nevetett. Because we were just little children practicing Krishna consciousness. Kisgyerekek voltunk, akik gyakorolják a Krishna tudatot. He loved us. Nevetett rajtunk. And he loved that we were Vaishnavas and we were serving Krishna. But practically speaking, we were children. Szerette, hogy vaisnavák vagyunk és szolgáljuk Krishnát, de gyakorlati szempontból csak kisgyerekek voltunk. But he was very happy. We helped him spread Krishna consciousness all around the world. Nagyon boldogok voltunk, hogy segíthettünk neki elterjeszteni a Krishna tudatot az egész világon. Yes. Knowing how Srila Prabhupada would be and how he thinks, what would Srila Prabhupada say about the deity worship in this temple and the community in general? Tudni azt, hogy Srila Prabhupada mit mondana, mit gondolna kifejezetten itt a Murti imádatról, vagy erről a helyről. Seeing how things are in this temple and seeing how things are in other temples around the world, I think he would be very, very pleased to see that. Go ahead. Ha látná, hogy itt, hogy történnek a dolgok, és más templomokban, hogy történnek a dolgok, szerintem Srila Prabhupada nagyon elégedett lenne. Seeing how the instructions he had given us were being followed so nicely. Hogyha látná azt, hogy azok az utasítások, amiket adott, azokat milyen szépen követik. Because in a temple, when you have Radha Krishna in the temple, everything revolves around the deities. Mert amikor egy templomban és Radha Krishna van a templomban, akkor mindennek a murtik körül kell forognia. See, that's what the service, whatever you do, whatever it is you're doing for Radha Shama Sundar, for Giriraj, for Gaurnitai. Everything we do. Ugyanígy a szolgálatokban bármit is csinálunk, akkor azt Radha Shama Sundarnak, Girirajnak vagy Gaurnitájnak csináljuk, bármit is csinálunk. We're chanting in the temple room, it's for their pleasure. Amikor éneklünk a templomszobába, az az ő örömükre van. The festivals are for their pleasure. A fesztiválok az ő örömükre van. Cooking in the kitchen, everything is for their pleasure. Főzni a konyhában, minden az ő örömükre van. So the standard here is very, very high. Maharaj standard is wonderful. A standardek itt nagyon magasak. Maharaj standardjai, ezek csodásak. So Prabhupada smiling. Prabhupada mosolyog. He's smiling that you're all doing so nicely, and he likes to see everyone looking like nice Vaishnavas and Vaishnavis. Prabhupada mosolyog, és azért, mert látja, hogy mindenki milyen szépen csinálja a dolgát, és hogy milyen szépen néz ki, mint egy Vaishnava vagy Vaishnavi. That gives him pleasure. És ez biztos elégedettséget okoz neki. And that's our goal, to please Srila Prabhupada. This is his home. És ez a célunk, hogy elégedetté tegyük Srila Prabhupadot, ez az ő otthona. He said Vrindavan is his home. Mondta, hogy Vrindavan az ő otthona. And he said all the temples are Vrindavan, they're all his home. És azt mondta, hogy minden templom Vrindavan, úgyhogy akkor mindegyik templom az ő otthona. And we're all his maidservants here. Mi meg az ő szolgáló lányai vagyunk. Like that letter I read the other day, huh? The queen, she has hundreds and thousands of maidservants. Mint a levél, amit felolvastam az egyik nap, hogy ott van a királynő, akinek sok száz és ezer szolgáló lánya van. They all look just as opulent as the queen. És ugyanolyan gazdagnak néznek ki, mint a királynő. Krishna is not a poor man. Krishna nem egy szegény ember. So yes, here is a wonderful place to be. Szóval ez egy nagyon szép hely itt lenni. I always heard it was. Mindig is hallottam, hogy ez az. But you have to see it for yourself. You have to experience it yourself. De látnod kell magadnak, és meg kell tapasztalnod neked is. And I see Maharaj's, everything comes from the top. És látom Maharajtól, hogy minden felülről jön. And he's trained everyone very nicely. És mindenkit nagyon szépen képzett. To have respect for one another. Hogy legyen tisztelet egymás között. Respect for the elders. Legyen tisztelet az idősek felé. No matter who they may be, you just have respect for devotees. Mindegy, hogy kik azok, de kell tisztelnünk a baktákat.
So when you have all the different qualities, all the boxes are ticked here. They're all ticked very nicely. Szóval, ha megnézzük a tulajdonságokat, akkor minden négyzetet kipipálhatunk. And I like the way he's had us for lunch every day and the other devotees are there. És nagyon tetszett, hogy ebédnél voltak ott másik bakták is. Not just, as we say, sitting in the, what is it, the tower, you know, sitting in the tower by yourself. Nem, hogy csak fent ülsz egyedül a toronyban. That's not a good sign. Az nem egy jó jel. So I see his communication with everyone is very nice. Hanem a kommunikációja mindenkivel, ez nagyon jó. And therefore you're all very nice. És ezért vagytok ti is ilyen jók. And work very hard for Krishna. És nagyon keményen dolgoztok Krishnáért. So Prabhupada's happy. That's what he wants. Work very hard for Krishna. Prabhupád boldog, ezt akarja. Dolgoz keményen Krishnáért. In a few different places he says the temple is not meant for lazies and crazies. Pár helyen mondta, hogy a templom nem lustáknak és nem bolondoknak van. Not meant for them. They can go outside. You want to be lazy and crazy, you go outside. Ha ilyen valaki, akkor menjen ki. Ha bolond vagy őrült, akkor inkább menjen ki. It's meant for hard-working, sane people. Hanem a keményen dolgozó, normális embereknek van. Right. Hare Krishna. I was wondering if you can tell us about Prabhupada's last days. If I understood you were present, and I wanted to know your part in serving him during that time. Okay. Úgy tudom, hogy te is ott voltál Srila Prabhupáddal az utolsó napjaiban, és hogyha erről tudnál beszélni, hogy mi volt neked ott a szolgálat. The last time I was in Vrindavan was in September, right before he went to Bhaktivedanta Manor. I was there for a few weeks. Utoljára én szeptemberben voltam Vrindavanban, mielőtt elmentünk a Bhaktivedanta Manorba, akkor ott voltam egy pár hetet. And I was helping Upendra, who was doing personal service then for Prabhupada. És Upendrának segítettem, aki akkor a személyes szolgája volt Srila Prabhupádnak. And at that time I was temple president in Hawaii. És akkor én voltam Hawaiion a templom president. And unfortunately I thought that was an important service, so I went back after a few weeks. És sajnálatos módon úgy gondoltam, hogy ez egy fontos szolgálat, úgyhogy egy pár hét után visszamentem. And Hawaii is a very isolated place on the whole planet. Hawaii egy nagyon elszigetelt hely az egész világon. So we never heard too much of what was going on. Szóval nem igazán hallottunk, hogy más helyeken mi történik. And as I said, we all thought Prabhupada would be around till at least 100 years old. És mindannyian úgy gondoltuk, hogy Srila Prabhupád jelen lesz legalább addig, ameddig 100 éves lesz. And the words we did hear was that because it was that time of year that book distribution was so important. És amit hallottunk, az évnek ennek a szakaszán kifejezetten erről szólt, hogy mennyire fontos a könyvosztás. And that was pushed very much, especially the marathon was coming on. És ezt nyomták nagyon, mivel hogy közeledett a maraton. At that time, Prabhupada wanted the devotees to come to Vrindavan. És akkor Prabhupád akarta, hogy a bakták menjenek Vrindavanba. But it didn't get passed on that way. De nem így továbbították. There wasn't, you can't say it was happy times. Nem boldog idők voltak. And, Prabhupada sometimes he would use the analogy of the fan. Prabhupád néha hozta a legyezőnek vagy a ventilátornak a példáját. He would use it in the opposite way, that when you become a devotee, you unplug that fan, still spinning is going on from your material activities of the past that's going on. Hogy amikor bakta leszel és kihúzod a konnektorból a ventilátort, akkor egy ideig még pörög, és ugyanúgy az anyagi cselekedeteink egy ideig még ott pörögnek. But in ISKCON society, by Prabhupada's desire to service was going on so much, that fan was spinning so fast, everyone engaged in service. De ez alkalommal úgy mondta, hogy mivel az ISKCON-ban mindenki annyira le van foglalva, ezért a propellerünk az nagyon gyorsan pörög. That even as he left
it just kept spinning and spinning. Devotees were just doing their services all around the world in the temples. És még amikor el is távozott, akkor is csak ez folytatódott, ez a pörgés, és a bakták csinálták a szolgálatokat az egész világon. And I think for many devotees that mourning Srila Prabhupada's loss, it took a long time for it to really hit us. És én úgy gondolom, hogy nagyon sok bakta számára az a gyász, hogy Srila Prabhupada elhagyott bennünket, az jóval később ütött be. Initially, of course, it did. Persze, amikor történt, akkor éreztük. But then I think we had this group illusion that everything was just going to go on, carry on by Prabhupada's instructions. De azt hiszem volt ez a csoportos illúziónk, hogy minden csak tovább fog folytatódni, ugyanúgy, mint amikor Prabhupada jelen volt. But things really aren't like that. De nem igazán így lett. Said before pure devotee comes, you have chaos in the world. Ezt is mondják, hogy amikor egy tiszta bakta eltávozik, akkor a káosz lesz. And after he leaves again, you have chaos. Ha megérkezik is, meg amikor eltávozik, akkor is káosz van. And that happened. És ez történt. But we weren't even able to perceive it. We were so immature. De nem igazán értettük ezt, mert annyira éretlenek voltunk. Does that make sense? I know, like here Maharaj, he's here basically 6 months, goes to Mayapur 6 months. Mondta Maharaj, körülbelül 6 hónapot van itt, és 6 hónapot van Mayapurban. And of course, you all know he retired from the GBC. És tudjuk, hogy visszavonult a GBC-ségtől. Always translating books, writing. Mindig csak fordító, ír könyveket. And kind of thinks maybe spend more time in Mayapur. És lehet, hogy több időt lesz majd Mayapurban. I said, they need you here. Mondtam neki, hogy nekik szükségük van rád itt. Even if you never leave your room, you're needed here. Még ha nem is mész ki a szobádból, akkor is szükségük van rád. Because we have that experience, we've had that experience. Presence, very important. Nekünk megvolt ez a tapasztalat, hogy a jelenlét az mennyire fontos. Prabhupada's presence on the planet was very important. Even if you never saw him in a temple, it was still very important. Prabhupád jelenléte a bolygón nagyon fontos volt. Még ha nem is láttad a templomban, akkor is nagyon fontos volt. Their desires, their energy, it pervades everything. A vágya és az energiája áthatott mindent. It's spiritual. It's not something material, it's spiritual. Ez lelki, ez nem egy anyagi dolog, hanem lelki. And everything goes on by the desires of the pure devotees. Minden a tiszta baktáknak a vágya alapján megy tovább. We would think we're doing this, we're not doing anything. Gondoljuk, hogy ezt csináljuk, hogy azt csináljuk, de nem csinálunk semmit. To this day, the desires of Srila Prabhupada are what carries everything in this society. Mai napig Srila Prabhupádnak a vágya az, ami tovább visz mindent ebben a közösségben. And as you hopefully mature in your Krishna consciousness, you understand that. Remélhetőleg, ahogy megértek a Krishna tudatban, akkor megértitek ezt. It's his desire to see the whole world Krishna conscious, that everything goes on. Az ő vágyából, hogy az egész világban legyen Krishna tudatos, emiatt megy minden. And he has his agents and his agencies to carry it out. És neki megvannak az ügynökei, amik tovább viszik ezt. So we get to be instruments. Nekünk meg eszközökké kell válnunk. In that army of Srila Prabhupada, we all get to be his instruments. Srila Prabhupada seregében nekünk eszközökké kell válnunk. And then that gets to be our credit as well. És akkor ez nekünk is jó lesz. Like Prabhupada would say, Lord Chaitanya's desires are going to be fulfilled. Srila Prabhupada mondta, hogy az Úr Chaitanya vágya be lesz teljesítve. Chanting of Hare Krishna will go to every town and village. Hare Krishna éneklése el fog jutni minden városba és faluba. Not just a handful of big cities, every town and village. That's Lord Chaitanya's desire. Nem csak egy maréknyi nagyvárosba, hanem minden faluba és városba. And Prabhupada would say,
we can help and take some of the credit. He'll give you the credit. És akkor Prabhupád azt mondta, hogy segíthettek, és akkor ennek a részesei lehettek. But it's going to happen. De meg fog történni. You may think, oh, this is bad. No, it's going to happen. It's the desire of the Supreme Personality of Godhead. Lehet, hogy így vagy úgy gondolod, de ez meg fog történni. Ez a vágya az Istenség legfelsőbb személyiségének. So it will be fulfilled. Be lesz teljesítve. I'd like to comment to this question. Like, when it hit, when you finally realize, okay, Prabhupada left this planet, we have to somehow function. It hit hard, our heart. How did you handle that? Hogy amikor mégis eljön az ideje és beüt, akkor még nekünk mindig ez a szívünket nagyon megérinti, és még mindig működnünk kell valahogy, és te hogy kezelted ezt? Like this. Someone asked that we handle it by doing our service, following the instructions. It's the only thing you have. Hát így, ahogy csináljuk a szolgálatunkat, és folytatjuk a bakta életünket, akkor így lehet kezelni. You can look in Prabhupada's books, hear his lectures, hear his conversations. He says over and over again, I'm always with my spiritual master. Hogyha nézed Prabhupádnak a leckéit, olvasod a könyveit, akkor többször is mondja ezt, hogy én mindig a lelki tanítómesteremmel vagyok. He said in New York City, he was seemingly alone. Ott volt New Yorkban, és azt mondja, hogy úgy nézett ki, mintha egyedül lettem volna. He said, but my spiritual master was always with him by following his instructions. De azt mondta, hogy a lelki tanítómestere mindig vele volt, mert követte az ő utasításait. That's all you can do. That's how you do it. Ennyit tudsz csinálni, így lehet megcsinálni. That was that one instruction he gave. Told me to speak Chaitanya Charitamrita. That's what this is. Ez volt, amit mondott nekem, hogy beszéljek a Chaitanya Charitamritáról, ez az. So that's how I feel his presence. Szóval én így érzem az ő jelenlétét. In Vrindavan, in his home, taking care of his deities. That's how I feel him in my heart. Vrindavanban, a lakhelyén, úgyhogy gondoskodunk az ő murtiairól, úgy érzem, hogy ő ott van a szívemben. I can't tell you how to do it. I can tell you how I do it. Azt nem tudom megmondani, hogy te hogy csináld, én azt tudom megmondani, hogy én hogy csináltam. So it's up to you. De rajtad áll. To figure out how to do it, how to feel happy. Hogy kitaláld, hogy csinálod meg, és hogyan legyél boldog. Prabhupada said, separation, highest level of ecstasy is separation, not presence. Prabhupád azt mondta, hogy az elkülönülés az a boldogságnak a legmagasabb formája, nem a találkozás. How do we feel that? Szóval ezt hogy érezzük? Everything comes. Everything will come. Minden fog jönni. Prabhupada said the process works. Prabhupád azt mondta, hogy a folyamat működik. And sometimes you'll get a little taste that the process works. És néha kapsz egy kis ízt arról, hogy működik a folyamat. But you're only going to get a taste. De hogy fogsz ízt kapni? But I see over and over again at the time of death, you'll see how the process works. Úgy látom, hogy a halál időpontjában mindenféleképp meglátod, hogy működik a folyamat. Did I tell you? I didn't tell you. My mother, she died 90 years old. Az anyukám 90 évesen halt meg. On Janmashtami. Janmashtami-kor. She wasn't a Hare Krishna. She was a Catholic woman, Italian Catholic woman. Nem volt Krishnás, ő egy olasz keresztény családból jött. And she was in the hospice the last couple weeks of her life. Egy hospice-ban volt az élete utolsó pár hetében. And I had been invited to the Ukraine for Janmashtami Vyas Puja, 2 weeks in the Ukraine. Engem meg meghívtak Ukrajnába Janmashtami-re, és 2 hetet voltam ott. And my sister said, go, she's not going to be dying while you're away. És mondta a hugom, hogy menjen nyugodtan, hát biztos nem ebben a 2 hétben fog meghalni. So I went. Szóval én elmentem. So then I was there just 2 days. 2 napja voltam ott.
I arrived there 25 hours in airplanes and airports. I got to the city in Ukraine. Éppen, hogy csak megérkeztem, 24 órát utaztunk, repülő, utazás, éppen csak odaértünk a városba, Ukrajnába. And I took a nap. Lepihentem. It was, in Ukraine, it was like 10 o'clock in the morning. Ukrajnában ez délelőtt 10 óra volt. And while I was sleeping, És miközben aludtam, I saw my mother. láttam az anyukámat. And she had chaperone on each side of her. A chaperone. There was well-dressed men beside her. Chaperone means company. No? Chaperone means you're not going somewhere alone. Someone is accompanying Accompanying her. official. One on each side, an official person. És két ilyen hivatalos kísérő állt mellette. And I'm sleeping. És alszok, But I see her with these men on each side zooming past me. de látom, hogy ezzel a két emberrel együtt így elsuhan mellettem. My mother. Az anyukám. And she had a big smile on her face. És nagy mosoly volt az arcán. And as soon as she passed by, of course I woke up. És ahogy elhaladt mellettem, akkor fölkeltem. And I got on the computer. Kinyitottam a számítógépemet. And there was a letter, email from my sister, És volt egy e-mail a húgomtól, who took care of her. aki gondoskodott róla. And she said, Mom died. És mondta, hogy az anyukánk meghalt. It was like early morning on Janmashtami morning. Korán reggel Janmashtami napján. So I literally saw her going to her next body. Szóval szó szerint láttam, ahogy ment a következő It wasn't testvébe. a dream. I saw her going to her next body with, whether there were, I don't know, whether they were Vishnu dudes, there was somebody bringing her there. Nem tudom, hogy kikkel, de ez nem egy álom volt, hanem szó szerint láttam, hogy talán Vishnu-dutákkal, vagy valakikkel, akik kísérték, hogy ment a másik testbe. And Prabhupada says, your parents will appreciate you at the time of death. Prabhupada mondta, hogy a szüleitek értékelni fognak benneteket a halálok pillanatában. So I saw it. Én láttam ezt. She was never very happy that I was a Hare Krishna. Nem igazán volt boldog, hogy Hare Krishnás lettem. She'd have been happy if I became a Jesuit priest or something, you know, that would have made her happy. Ha egy jezsuita pap lettem volna, akkor talán az boldoggá tette volna. So everything, all your chips, all your bank account gets cashed in at the time of death. Minden apró, minden bankbetét, az meg lesz számolva a halálatok pillanatában. Until then, you have to chant our rounds, follow the principles, and have faith. Addig meg kell csapázni a köreinket, követni a szabályokat, és hitünknek lenni. But along the way, you get so many, what's the word? Acknowledgements that Krishna's taking care of you, appreciating what you do. De addig is annyi módon fel lehet ismerni, hogy Krishna hogyan értékel és hogyan gondoskodik rólad. This whole trip, before we left, I was in so much anxiety. How am I gonna survive 3 months on the road? Mielőtt elindultunk erre az útra, én nagyon aggódtam, hogy itt lesz 3 hónap, hát hogy élem túl ezt az utazást? With my wife. A feleségemmel. See, look at her shaking her head. Látjátok, hogy rázza a fejét? It's austere. Lemondott. But just like here, every place we go, we think, we've been taking so nice care of in the last place, can't be better in the next place, and it just gets better and better. Minden helyről úgy jövünk el, hogy itt olyan szépen gondoskodtak rólunk, hogy lehetne ennél jobb a következő hely, aztán a következő hely meg mégis jobb. Minden hely jobb, mint az előző volt. Mataji here taking care of us, and she's taking care of us, such nice care of us. Te Mataji olyan szépen gondoskodott rólunk. Stuffing us with prasadam. Teletömött prasadammal. So Krishna, you have to see, that's Krishna. Látni kell, hogy ez Krishna. You do a little service. He loves to see his pure devotee being glorified. Csinálsz egy kis szolgálatot, ő nagyon szereti látni, hogy a tiszta baktáját dicsőíti valaki. I have the best service in the whole world.
Az egész világban nekem van a legjobb szolgálatom. Traveling around glorifying Srila Prabhupada, there's nothing better. Utazok a világban és dicsőítem Srila Prabhupádot, ennél nincs jobb. Even I have no qualifications, there's nothing better you can do. Még ha nincs is rá képesítésem, ennél jobb dolgot nem lehetne csinálni. And all of us as individuals, that's what we're doing in our service, is glorifying Srila Prabhupada. És mindannyian egyének vagyunk, de amit a szolgálatunkkal csinálunk, az ugyanez, dicsőítjük Srila Prabhupádot. Everything is personal. Minden személyes. We're impersonalist. We have to learn how to become personal. Mi személytelenek vagyunk, és meg kell tanulnunk, hogy hogyan leszünk személyesek. She didn't know me when I came here. Ő nem ismert engem, amikor idejöttem. So all she knew is I'm trying to serve Srila Prabhupada. She was prepared to serve. Csak annyit tudod, hogy én próbálom szolgálni Srila Prabhupádot, és akkor ő fölkészült a szolgálatra. No matter what she thinks about me, she thinks he's at least doing something for Prabhupada. Let me do some service. Mindegy, mit gondol rólam, de azt akarta, hogy csináljon valami szolgálatot Srila Prabhupádnak. In a few hours, they'll be able to breathe again. És aztán pár óra múlva megint levegőhöz jut. So many nice devotees we've met here. Olyan sok szép baktával találkoztunk itt. This is such a wonderful life we have. Ez egy olyan jó élet, ami van nekünk. You know, people go through life, what do they know? 5-10 people in their whole life. We know thousands and thousands of devotees. Az emberek úgy élik le az életüket, hogy 5-10 embert ismernek, mi meg több ezer baktát ismerünk. You know, it's the old phrase, you can look at the glass and think it's half empty or half full. Mint a régi mondás, hogy fogsz egy poharat, és akkor gondolhatod, hogy félig tele van, vagy hogy félig üres. We have to see all the wonderful things that Krishna and Guru and Krishna has given us. Látnunk kell azt a sok csodás dolgot, amit Krishna és Guru ad nekünk. Not this is difficult, this is difficult. You have a material body, it's difficult. Nem, hogy ez nehéz, vagy az nehéz. Ha van már egy anyagi tested, akkor már lesz nehézség is. You say no pain, no gain, right? Azt mondják, hogy fájdalom nélkül nincs nyereség. He beat me up yesterday for about an hour. Tegnap egy órán keresztül vert ő engem. And he said, you're going to hurt tomorrow. És azt mondta, hogy holnap fájni fog. I don't hurt, I feel fine. De nem fáj, jól érzem magam. All right. It's already that time. I was going to stop at 8:30 and now it's already 9 o'clock, so we have to stop. 8:30-kor akartam megállni, de most már 9 óra van, úgyhogy befejezzük. I think we'll be leaving around 11 o'clock or so. 11 felé indulunk el. We'll see Maharaj before we leave, but before we go, you all come here, you get Prabhupada's De mielőtt slippers elmegyünk, gyertek on your ide, head. és akkor ráteszem Prabhupád papucsát a fejetekre. That's the blessings, only blessings I can give. Ez a... Mi van, Jai Prabhupád! Ez az egy áldás, amit adhatok. Srila Prabhupada ki, Jai. Hare Krishna, thank you. Jai! Jai!